el van a gyerek, ha játszik. Sziasztok, ez itt az Összeraklak. Ma a Sudonkpo élete könyvtámaszt fogjuk megnézni kicsit közelebbről. Ugye előző héten felkerült a csatornára a teljes összerakási folyamatot bemutató videó, most pedig az elkészült könyvtámasztnak fogjuk a részleteit megnézni együtt. Hasonlóan fogok haladni, hogy az előző két könyvtámasznál először a külsejét, majd a belsejét vesszük szemügyre, úgyhogy vágjunk is bele. A könyvtámasznak az elején, ahogy szokott lenni, körbefut egy keretes rész, ez most igazából nincs túl díszítve, ugyanazt a türkizes, zöldes-kékes árnyalatot kapta, annyi, hogy vannak benne vésetek, és a belső része ez nem látszik, de hasonló mintázatot kapott, mint a könyvtámasz belsejének a fala. Ugye a felső részén, ahogy a Flame Common Room-nál is volt, van egy kivágott rész, belül egy PVC lappal, és ugye, hogyha bekapcsoljuk a könyvtámaszt, akkor szépen bele lehet látni felülről is. Egyéb így nem található. Még ezek a picike pöttyök, amik kicsit megtörik a tetejét, azok azért kaptak helyet, mert belülről a LED fényt úgy kell felrögzíteni, hogy ilyen picike kis fa leckekkel kellett oda nyomni, és azok ide csúsztak bele. A könyvtámasznak a két oldalán régi 11. századi kínai mindennapokat bemutató festményeket láthatunk. Ugye azért 11. századi gondolatom szerint, mert Sudonkpo, aki az egész könyvtámasznak a névadója, ő a 11. században élt, az egyik leghíresebb kínai költő, irodalmár, kalligráfus, államférfi volt. Találunk itt több mindent. Földművest, van itt egy épület, ahol asztal körül ülnek emberek. Igazából a kínai építészetre jellemző formákat itt többfajta épületen megcsodálhatjuk. Itt alul csónakázik egy úriember. A másik oldalról, hogyha átmegyünk, ez már egy jóval zártabb területen van, de itt is ugyanúgy helyet kap a víz, a folyó. Elmondom, hogy miért, mert van jelentősége. Itt hátul egy nagyobb kínai épület, mindenhol elegáns ruhába öltözött, főleg férfiak, valamint kísérőik egy-egy hölgyet láthatunk. Ez vagy a mindennapokhoz tartozó öltözet volt, vagy ugye az államférfiséghez tartozott. Ami nagyon tetszik még nekem, ugye láthatunk rajta több helyen kínai feliratokat, például ugye a hátulját is végig ez borítja, és ez sushinak, azért sushit mondok, mert ezt előbb kihagytam, Sudonkpo az igazából egy művésznév, a sushi volt az eredeti neve. Hát mint a nyers hal igazából úgy kell szinte leírni, de ettől most tekintsünk el, és ez sushinak a kalligráfiája, amit ő alkotott meg, és ő használt, tehát az írás jelei. Ezt nyomatták itt a hátsó falapra, szerintem ez tök jól néz ki. És ha már a hátuljánál járunk, itt van a nyitómechanizmus, ami megint máshogy néz ki, mint az előző könyvtámaszoknál. Ugye a Sailing Memory-nál tetején volt, Flame Common Room-nál itt volt, de ilyen hajlékony fadarabbal oldották meg. Itt el kell fordítani, és úgy tudjuk kinyitni, és ezt konkrétan meg kellett csinálni a mechanikáját, a nyitó mechanikáját, és így kinyílik, és akkor ott van benne az elemtartó rész. Elfordítjuk, vissza, és már be is zártuk. Szerintem be is kapcsolom, most már, talán. Nagyon jól néz ki így is, és akkor menjünk végig a belső részletein is. Egy picit utána néztem Sudonkpo életének, hogy hát ha látok olyan motívumot, elemet benne, amit hozzá tudok kötni, és találtam is, úgyhogy megérte megnézni. Ahogy az előző videónál is csináltam, én nézem a könyvtámasz belsejét, ti pedig közben látjátok, hogy miről is beszélek. A könyvtámasznak a két oldalán, valamint a hátulján helyet kapott egy-egy épület. Maga az egész belső az úgy épül fel, mintha ilyen hegyes-völgyes vidék lenne, és a hegyoldalba épített épületeket láthatunk. Itt rögtön bal oldalon van egy kétszintes, ez a legnagyobb az összes közül egyébként, benne egy LED fénnyel, nyitva van az ajtaja, és még az ajtónál arra is figyeltek, hogy a hátsó falapra, amire rárögzítettük, fel van festve az épületnek igazából a belseje, tök jó autentikus, és két
férfi figura látható az erkély részen, mellette hátul pedig faágakat láthatunk kinyúlni, valamint egy lépcsőzetes részen áll egy őzike, egész természetközelébbé teszi az egész könyvtámasznak a belsejét. És ott hátul is van egy lettfény, egy icipicit látszik is. Az alatta lévő emelt részen szintén van egy figuránk, valamint van egy szekér, különféle növények, kövek kaptak helyet, hátul egy piros fa, előtte egy szikla, egy kínai felirattal. Az egész rész úgy van megcsinálva, mintha egy mélyebben fekvő folyómedernek, vagy egy tavacskának az oldala lenne ez, és akkor így meredek sziklákkal határolt az egész, amiből szintén faágak nyúlnak ki. Haladjunk tovább úgy, középen átnyúlik egy híd, szintén két férfi figurával. Valószínűleg a figurák között mindig megtaláljuk magát Szudompót is. Általában beszélget, vagy valamit visz, vagy éppen a csónakban üldögél. És ezt tök jól összehozták, hogy az egyik oldalt rá van rögzítve a híd, és a másik oldallapot, amikor rá pattintottuk, akkor pont úgy esett, minthogyha ott lenne a hídnak a másik talapzat része. A másik oldalt szintén olyan elemeket látunk, ami a hegyvidéki tájat próbálja meg megjeleníteni. Fent két kis épületrésszel, az egyik egy kilátó, egy nyitottabb kilátó, valamint itt is van egy kis házikó, aminek szintén a belseje fel van festve. Ezen az oldalt is találunk még egy felhőt, valamint hátul a napot, amint felhők közül előbújik, és faágakat is. Ha lejjebb haladunk, ami az egyik legjobban tetszik ebben a könyvtámaszban, ki van dolgozva itt elől egy kis tavacska, hátul meg valószínűleg ugye egy folyó ömlik bele, és így lépcsőzetesen van megoldva, és a tóba elől vannak sziklák, valamint építeni kellett rá egy kis csónakot, amiben ül két férfi figura, van rajta egy lámpás, valamint valószínűleg teáscsésze és teáskanna középen. És még a tónak a hullámait is megoldották aprócska faelemekből. És itt van szerintem az egyik olyan dolog, ami erősen megít Szudompó életéből, ugyanis hivatalnokként, államférfiként az egyik fő műve volt, hogy a nyugati folyó fölött ő adta át az átkelő hidat, átkelő gátat. És szerintem maga ez a híd, meg alatta lévő tórész, ez ezt szimbolizálná. Még a háttérben alul láthatunk ilyen kékes csíkokat, ezek a vízeséseket szimbolizálnák, és szerintem tök jól, hogy fentről a hegyek közül szépen lezúdulnak a folyóba, és alul a vízesés körül láthatunk több darvat is, tanúmadarat, amint különféle pózokban vannak. És utoljára hagytam a könyvtámasznak a leges-leges legegyedibb részét, a hátsó felét, ami konkrétan egy tükröt tartalmaz, ugyanakkor a tükröt, mint a könyvtámasznak a magassága, ezt bele kellett építeni, és a hátsó nagyobb épületet azt a tükörre kellett rárögzíteni. Nagyon izgalmas feladat volt, és abba is kellett egy ledet belepattintani. Igazából ez az egész hátsó rész a tükörrel, hogy így belenézzünk a könyvtámaszba, ez teljesen azt az érzetet adja, mint hogyha még tovább nyúlna, extra mélységet ad neki. Szerintem ez nagyon szuper, és ez egy nagyon extra egyedi bónusz, ilyet még eddig nem láttam. És a hátsó épület és egy pirosas mintát kapott, ez már majdnem úgy néz ki egyébként inkább, mint valami erődítmény, vagy ilyen őrtoronyszerű épület, és akkor ott is piros ruhában lévő kis férfi, államférfi hivatalnokok vannak a kapu előtt. Szerintem, vagy legalábbis remélem, hogy nem hagytam ki egyetlen egy részletet sem. Azt láthatjátok, hogy én teljesen meg vagyok vele elégedve, nagyon tetszik, miután elkészült, egy kis ideig csak nézegettem és csodáltam az elemeit. Még, ahogy az előző könyvtámasznál is csináltuk, annyit megteszek, hogy belehelyezem a hozzákapott porvédőt, ugyanis ez a lapocska szolgál arra, hogy ha kitesszük valahova, akkor utána ne üljön meg a belső részén, belső elemein a por, és ezt egyszerűen csak ide előre bele lehet csúsztatni zökkenőmentesen. Egy icipicit tompítja a látványt, főleg, hogyha fel van kapcsolva a fény, de ennyit szerintem megér, hogy ne porosodjon be. Ha valaki esetleg beszeretné szerezni, akkor a QB oldalán megteheti, a videó leírásában megtaláljátok hozzá
a linket, valamint egy kedvezménykupont is. Amikor ezt a videót csinálom, akkor még tart az év elejé akció, aminek keretében 10% kedvezménnyel lehet megvásárolni, és ingyenes szállítás van, de azt nem tudom, hogy mire ez kikerül, mert az még durván egy másfél hét, akkor ez még érvényes lesz-e. De akció nélkül is 17.500 forint körül van, viszont szerintem, hogyha a több órányi kreatív munkát és a végeredményt nézzük, akkor ez a 17.500-18.000 forint is teljesen megéri érte. Még annyit elmondanék, hogy valakit esetleg az rettentene el a vásárlástól, hogy ebben a könyvtámaszban egyáltalán nem volt se matrica, se kivágandó és ragasztandó papírdalag, nem kellett használni ilyet hozzá. És a faelemek közül is csak nagyon minimálisan kellett ragasztani. A nagy részét simán össze lehetett pattintani, ez is tök jó. És ugye ez is ezt az érintő kapcsolós elvet követi. Itt ennél a kis felhő motívumnál kell megnyomni. Ha tetszett ez a kis bemutató, akkor ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, kapcsoljatok be az értesítéseket, nyomjatok egy lájkot, ismerőségekkel osztátok meg, használjátok bátran lenti linket, kupont, ha szeretnétek megvenni ezt a könyvtámaszt, hétvégén pedig a megszokottak szerint jövök a következő építőjáték bemutatóval. További szép napot mindenkinek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!